Sziasztok! Ti is kíváncsiak vagytok, hogy miért tartják a kobamearhát és a japán tradicionális szakét a legnagyobb kincseknek itt? Ha igen, akkor tartsatok velünk és fedjük fel együtt ezeket a különleges titkokat. Soaking wet clothes, I called you from my payphone. Could barely hear what you said, but you told me that I'm no longer the one you want. I don't know why you left, I don't know why, I didn't get a chance to say goodbye. Itt vagyunk egy hagyományos japán szaké-lepárlónál, ahol évszázadok óta ugyanazzal a hagyománnyal készítik el a tradicionális szakét. Itt bepillantást nyerhetünk majd az elkészítés művészetébe. Van itt egy nagy parkolóhely, lehet kóstolni is szakét, de a sofőr az nem kóstolhat, mert a sofőrnek van egy ilyen cédulája, amit nem akar magán tartani, állandóan eldugdossa, ne szedne, mert nem fog ragadni, és megmutatom nektek, hogy mi van ide ráírva. Szóval az van ráírva a kis úrra, hogy ő a fogantyútartó, és ő az, aki felveszi az embereket, tehát következtethetjük, hogy ő itt a sofőr ma, és ezt magára kell ragasztani, mert ő neki nem adhatnak szakét kóstolni. Hát látták a sztoriainkat, a Brigiék az Élet Colorado-ban YouTube csatornáról, illetve Facebook oldalról, és akkor ott felvették velünk a kapcsolatot, mondták, hogy tökre örülnek, hogy itt vagyunk most Japánba, jó időtöltést kívántak nekünk, ezúton is köszönjük szépen ezt a sok-sok tippet, amit kaptunk tőletek, és most eljöttünk az egyik ajánlásukhoz, ebbe a szaké-lepárlóba, és ezt fogjuk megnézni. Mi is az a szaké? Hát egy tradicionális japán ital, amit gyakran rizsborként emlegetnek, de az elkészítés folyamata az inkább hasonlít a söréhez. Eredete több mint 1000 évre vezethető vissza, körülbelül Krisztus után a 3. században jelentek már meg a legkorábbi formái. Az az érdekesség, hogy a legelején még egyszerűbb módszerekkel készítették el, összerágták, és a nyálnak az enzimei segítségével kezdték el erjeszteni. Rituális célokra, sintó szentélyekben szent italnak tekintették. Majd az évszázadok során egyre fejlődött a technika, és itt most ezeket a folyamatokat láthatjuk. Ugye itt az első állomás a rizsnek a polírozása, és különleges, különféle rizsszemeket használnak a szaké készítéséhez. Ugye ide beletöltik egy ilyen hatalmas nagy üstbe, és elkezdik polírozni a rizst, és olykor a szemek akár az 50%-át is elveszítik. Aztán a következő állomás, amikor egy hatalmas nagy fahordóba beleteszik a rizst, és elkezdik mosni, hogy a rizsszemek megszívják magukat nedvességgel. Ugye természetesen a rizsszemeknek a mosása is pontos időzítést igényel, és nem lehet nagyon sokáig sem áztatni, illetve mosni a rizsszemeket, hiszen ez befolyásolja majd a későbbi szakénak az ízét is, úgyhogy erre nagyon oda kell, hogy figyeljenek, majd utána elkezdi gőzölni a rizst, ami megpuhítja a rizsszemeket. Ugye ez is nagyon fontos, hogy addig főzzék a rizst, hogy még a nedvesség tartalmát megtartsa, aztán két részre osztják az edénynek a tartalmát, az egyiket a szaké készítéséhez fogják elhasználni, a másikat pedig a koji készítéséhez. A koji egy speciális gomba, amelyet a rizsre szórnak, és ez elősegíti a rizsnek az erjedését, hogy a keményítő cukorrá alakuljon. A koji előállítása kritikus lépés, mivel befolyásolja az ital ízét és aromáját. A koji rizs szabályozott körülmények között hagyják, hogy az optimálisan fejlődjön. Aztán itt láthatjátok a párolás után kiterített rizstáblákat, aztán jön a moromi folyamata, azaz a főerjesztés, ahol a koji rizst összekeverik további vízzel és élesztővel, illetve párolt rizssel. Ebből kialakul ugye a moromi, ahogy említettem, ugye ez a moromi folyamata, és aztán ez a sűrítmény 2-4 hétig van erjesztve. Ebben az időszakban a cukorrá alakított keményítő
alkohollá erjed. Az erjesztés befejeztével a moromit szűrik, hogy elválasszák a szilárd részeket, így tiszta szaké keletkezik. Ezután az ital gyakran pasztőrizálják, hogy elpusztítsák az erjedési folyamatot folytató mikroorganizmusokat, majd rövid ideig érlelik, hogy összeérjenek az ízek. Szóval ez a szakékészítésnek a folyamata, amit előbb a Tomi elmondott, de bizonyos szakéfajtákat még egyszer kell pasztőrözni, és ezután következik a palackozás. Ez a folyamat ugye nyilván most már ipari körülmények között zajlik, de a lényege nem változott az évek során. És a palackozás után pedig exportálják a világ többi részére. És akkor a modernkori szakékészítés pedig ilyen körülmények között zajlik, teljesen robotizált, kevés emberi erőforrásra van hozzá szükség, és napjainkban így készül a nagyon finom szaké. És akkor most van a kóstolás időszaka. Milyen szakét kóstolsz? Hakutsuru Hiya Oroshi. Nagyon finom, kellemes, lágy íze van, lehet érezni a rizst. 15%-os, egy kicsit lágyabb ízű, nem az a kaparós. Nekem tetszik. Ez pedig egy citromos szaké, amit most megkóstolok, helyettetek. Úristen, ez nagyon jó. Tényleg azt a friss citrom ízet érzem, nem azt a púr mosogatószert, ahol amikor valamit vettünk, valami citromosat, és ilyen mosogatószer illata volt, meg íze, hát ez borzasztóan jó. Szerintem ilyet fogunk vinni. És ez jobb, mint a limoncello? Ez? Őszintén szólva, sokkal jobb íze van, mint a limoncellónak. Komolyan mondom. Nem olyan erős, ez lágy. 91% az alkoholtartalma, csak neki a limoncello azért erősebb. Úristen, ez nagyon finom. Tényleg, ez itatja magát. Az első az nem volt jó, azt nem is említem, az tényleg nem ízlett. És itt van még lehetőség ezeket a prémium típusokat is megkóstolni, de most irány az üzlet, és vegyük fel azt a citromosat. Ilyen szép papír díszdobozba tették nekünk a szakét. Szerintem ez fantasztikus dolog, hogy így ingyen körbe tudsz menni, és utána még meg is tudod kóstolni. Már az embernek nagyobb kedve van vásárolni, és hazavinni ilyet magának. Lehet, hogy majd a tagok között ilyesmi is lesz az ajándékcsomagba, majd még meglátjuk az a japán utunk során, hogy mit teszünk bele, de most induljunk tovább, és ismerjük meg a Kobe marha titkát. Mielőtt elindultunk, gyorsan most lefoglaltuk a szállást a mai napra, mert megyünk tovább, és így szoktuk mindig előző nap foglalni. Ugye most valahol voltunk 2 éjszakát, 4 éjszakát, azok le voltak előre foglalva, de most ez a 2 szállás, ez nem. És itt is olyan egyszerűen működik, akár csak mondjuk Európába vagy Amerikába. Megérkeztünk ide Kobe-nak a belvárosába, és egy olyan parkolóházat választottunk, ahol olcsóbb volt a parkolás, csak így az elején nem tudtuk, hogy mi van, mert beálltunk, és akkor nem tudott angolul egyáltalán az emberke, és végül is megfejtettük, hogy az a lényege, hogy nekem ki kellett szállni a kocsiból, és akkor a Tomi behajtott egy ilyen lift-szerű valamibe, és mikor behajtott, akkor utána be kellett húzni a kéziféket, ő is kiszállt, és az autót így megforgatta az a gép, és fölvitte lifttel, sofőr nélkül, meg teljesen üresen, és leparkolta automatikusan. Nem tudom, hogy ez hogy működik, de szerintem ez tök érdekes, hogy ilyen is van. Egy kicsit azért féltünk, nehogy bedarálja az autót, mert mint a Tomi azt mondta, hogy be fogja darálni, mert kérdeztem, hogy hova viszi, azt mondja, bedarálni.
De nem bedarálni vitte, hanem csak leparkolta, úgyhogy most menjünk, nézzük meg a kínai negyedet. Jó, szóval az a lényeg, megyünk, megnézzük a kínai negyedet, ugye a szegény Merci így beparázott, mondtam neki, azt mondja, most hol megy az autó, mondom, bedarálják csomagokkal együtt. Nyilván itt a városban rengeteg hely van, ahol meg lehet kóstolni a tradicionális japán Kobe marhát, de most egy különleges helyre fogunk itt igyekezni a városon belül. Gyertek, nézzük meg együtt, hogy mi is vár ránk. Igyekszünk lefele egy itt ilyen... is van egy, nézd! Fedett városrészen, és a Merci elvonta a figyelmemet ezzel a hülye nem nyerő automatákkal. Most állítja be a nénye, hogy ne nyerjél. Try to be strong. Yeah, I'm holding on. I practice my best fit. És van egy csomó ilyen sikátor, ami így rögtön most itt nekem feltűnt, és ide ki vannak téve a cipők, itt végig lehet sétálni, vannak ruhák. Sétáljunk? Akkor sétáljunk. Gyertek, nézzük meg. Tök fura. Állítólag eredetiek a cipők. Micsoda jó illatok terjengenek itt a levegőben, már közel vagyunk, és itt van egy exkluzív hely, prémium Kobe marhát lehet itt kapni. A Kobe marha története a japán wagyu marhának a történetéhez kapcsolódik. Eredete több évszázadra vezethető vissza, és a japán wagyu kifejezés japán marhát jelent. Ezek a marhák régen főleg mezőgazdasági munkára voltak használatosak, ezért van az, hogy olyan szép, márványos a húsa. Aztán a 19. század végére Japán megnyílt a világ felé, és utána új módszerekkel kezdték el tenyészteni őket. Speciális módszerekkel és nagy gondossággal nevelik fel ezeket a marhákat, olykor még meg is masszírozzák őket. A húsában lévő zsírréteg egyenletesen oszlik el, és ettől van az, hogy a hús vajpuha lesz és rendkívül gazdag ízű. Stresszmentes környezetben élnek, a legjobb minőségű tápot kapják, olykor még zenélnek is nekik, szóval ők a marhavilág csúcsai. Ezeket a marhákat már Japánon kívül is próbálják tenyészteni, de az eredeti az itt van ebben a régióban, és itt kapják meg a hivatalos minősítést. Csak a Tajima Gyu vérvonal szerinti marhák lehetnek Kobe marhák. Ezeknek nagyon szigorú szabályok szerint kell, hogy megfeleljenek, és ezek a típusú marhák nagyon lassan nőnek, ami ilyen szaftos és gazdag ízvilágú húst eredményez. És amikor felszolgálják a vendégeknek ezt a marhát, akkor nagyon vékony szeletekre vágják, hogy még jobban kiérezzék és élvezni tudják az ízét. Ugye már mondtuk nektek többször, hogy mi is szeretjük, amikor mondjuk otthon vagy valahol egy jó minőségű sonkát veszünk, hogy vékonyra szeleteljük, mert mi is így vagyunk vele, hogy minél vékonyabb, annál jobban kiérezzük az ízét. És jöttünk el ide Kobe városnak a kínai negyedébe, hiszen ez a Nankimachi negyed, vagy Nankimachi negyed, ez nagyon híres, és ez az egyik legrégebbi kínai negyed itt Japánban, hiszen amikor a 19. században Japán megnyitotta a kapuit, akkor rengeteg kínai kereskedő jött ide el, és itt telepedtek le, itt tetszett nekik meg a legjobban, és olvastuk több helyen, hogy itt nagyon jó Kobe nyársot, vagy Kobe marhát lehet enni. Úgyhogy reméljük, hogy szerencsével járunk, és találunk nekünk megfelelő árust. Ennél az árusnál például még krokettet is lehet vásárolni. Na most ezt egy kicsit pazarlásnak érzem, hogy így összetrancsírozzák. Ennél a helynél fogjuk kipróbálni. Először most a Kobe marhát. It hurts just a little when I'm with my friends and we drink till we're done. Yeah. So I can't remember how it would feel to wake up in that bed right beside you. All of the memories I tried to erase just comes back when I'm sober. I see that fade
breeze and it shivers. Nobody knows the way it shivers. El is készült, a legértékesebb részét kértük, hogy ha már megkóstoljuk, akkor hagyd szóljon, akkor kóstoljuk meg a legjobbat. Egy kis sóba mártjuk. Nagyon finom. Azt éreztem először, hogy vajpuha, a steak, szinte szétolvad a számban, és az fantasztikus, sokkal jobb, mint amit eddig ettem nyilván, de nem tudom, hogy te mit szólsz hozzá, kóstold meg te is. Elképesztően szaptos ez a húsi. Egy picit édeskés a hús, ilyen édeskés jegyek vannak benne. Nagyon finom, nagyon szaftos. Úristen, eszek még egyet. De csak lassan. Mert én is szeretnék még enni. És egyébként azért választottuk ezt a helyet, mert minősített Kobe marha van itt, illetve olyan szakácsok készítik el, akik értenek is hozzá az elkészítésének. Most hiába vagy itt az utcán, itt az nem számít Japánban, hogy a hely hogy néz ki. Itt csak az számít, hogy kik készítik el. Mindenképpen érdemes megkóstolni, egy teljesen más ízélményt ad, mint amit eddig ettünk. Nyilván, hogy drága, mert ez például 3500 jenbe került, ami körülbelül 18 eurónak felel meg. Szóval igen, van ára, de mondom, mindenképpen megéri megkóstolni egyszer az életbe. Mi teljesen laikusként nem biztos, hogy meg tudnánk állapítani 2 darab nevezetlen marhahústól, hogyha mondjuk elém tennék és nem mondanák meg, hogy melyik a Kobe, melyik a nem Kobe marhahús, hogy melyik. Szóval ízélménynek ez így tökéletes volt, de nem mondom azt, hogy én csak ilyet ennék, mert nyilván jóval drágább is egy ilyen steak, egy ilyen marhahúst megvenni, mint egy másfajtát, de úgy gondoltuk, hogy ezt meg kell, hogy kóstoljuk, el kell, hogy nektek mondjuk, hogy ide gyertek, ezt kóstoljátok meg, hogyha Japánba vagytok, és eljöttök Kobe-ba. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down, feel alive when I'm in this. Megérkeztünk Himejibe, ez pedig mögöttem a Himeji kastély, amit gyakran neveznek fehér kócsagnak, vagyis japánul Shirasagi-jónak, mivel fehér falai és ívelt formái olyan elegánsak és olyan formát nyújtanak, minthogyha egy fehér kócsak készülne felszállni. Több mint 400 éves, és kiállta a háború meg az idő próbáját, hiszen egy olyan fal van körülötte, ami már egy labirintust formál, így amikor a támadások jöttek, akkor nem találtak be a kastélyba. 1993-ban az UNESCO a világörökség részévé nyilvánította, mivel ez a kastély a japán várépítésznek az ékes példája. A kastélyt először Akamatsu Norimura építette a 14. században, majd a 16. században Tojotomi Hideyoshi bővítette ki. Tojotomiról már hallottunk, ő volt az, aki az oszakai kastélyt megépítette, hogy Japánt egyesítse és hatalmát megszilárdítsa. Ez volt a politikai központja, a Himeji kastélyt pedig kibővítette és megerősítette, hogy stratégiai védelmi pontként szolgáljon, tehát mindkét kastély Tojotomi egyesítési törekvéseinek fontos jelképe lett. És ezt a Himeji kastélyt olyan fantasztikusan megépítették, hogy még az 1995-ös hatalmas nagy földrengést is átvészelte, bármilyen természeti csapást.
ezért láthatjuk még mindig ilyen gyönyörű formájában. És a második világháború alkalmával Himeji városa több bombatalálatot is elszenvedett, de csodával határos módon a kastélyt egyáltalán nem érintette. És ezek azok a kövek, amikre tulajdonképpen ráépült a kastély, precízen összeilleszkednek, csapdákat rejtettek el annak idején közte, illetve nem tudtak felmászni rajta az ellenségek. Itt például ezen az oldalon lehet látni, hogy vannak ezek a négyzet alakú lőrések, ezek voltak az íjakhoz, a kör pedig a puskákhoz. És a kastélyban vannak halálzónák, hogyha mégis az ellenség bejutna a belső udvarokba, akkor ugye a Merci említette, hogy vannak ilyen labirintusok, úgy vannak a folyosók is megcsinálva, és itt nagyon jól körül tudták zárni a bentiek a behatolókat, és így csapdába, azaz halálzónába estek ezek az emberek. Nagyon szép volt ez a kastély, de megyünk tovább, és azt szeretnénk még nektek elmondani, hogy amikor beálltok ilyen parkolóba, ahol sorompó van, akkor itt nincs egy központi parkolóra, hanem csak a kihajtáskor a sorompónál tudtok fizetni, úgy, mint most én fogok, és tudsz rögtön itt érmével, címlettel és kártyával is. 料金は600円です。お支払いはサービス券、硬貨または紙幣で精算してください。Azt hitték, hogy vendéget várunk, de nem. Megérkeztünk ide Hiroshimába, most autópályán jöttünk végig, és már egész jól kiismerjük magunkat, így az utakon, meg tök normálisan vezetnek, hamar hozzá lehet szokni ehhez az egészhez. És azt vettük észre, hogy minden olyan biztonságosnak tűnik, amikor felújítás van, vagy akár többen vannak egy parkolóba, akkor valaki kiáll, és akkor van nála egy ilyen lézerkord, egy ilyen piros, és akkor így hadonászik, hogy lehet menni. Olykor még akkor is, mikor nincs ott senki, és 10 percenként megy egy autó, akkor is kint áll valaki, de szerintem ez nagyon jó, hogy a biztonságra törekszenek. Most is egy nagyon érdekes japán retro hotelbe foglaltunk szállást. Szerintem ezek is jók, mert visszarepítenek egy kicsit az időben. Holnap folytatjuk, ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk legközelebb. Bye!